Cső a gombabirodalomban, sziasztok kedves gombarátok! Ismét Nintendo Direct, és ezúttal ismét egy indie showcase van. Aki ugye nem tudja a különbséget, ez azt jelenti, hogy itt független fejlesztésű játékokat fognak bejelenteni, amik hamarosan Nintendo Switchre és Switch 2-re érkeznek, tehát nem várható belső fejlesztésű franchise, mint például Pokémon, Zelda, Mario. Ezeket nem fogják valószínűleg bejelenteni ma. Illetve nem olyan rég volt partner showcase, ahol a nagyobb kiadóknak és fejlesztőknek a játékokat mutogatták be. Úgyhogy az indik azok tényleg azok a kisebb cégek, kisebb játékfejlesztők, kisebb csapatok, akik mindenféle platformra megpróbálják kiadni a kis független fejlesztési játékaikat, és itt nagyon kreatív ötletek is szoktak lenni, mert ők nem feltétlen azért csinálnak egy játékot, hogy extrém gazdagok legyenek és kitermeljenek egy csomó profitot, mint egy csomó nagy cég, hanem az indik azért csinálnak játékot általában, mert van valami ötletük, amit meg szeretnének valósítani, és emiatt néha tök jó játékok születnek ezekből a kreatív ötletekből. Úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, hogy mit fogunk ma látni, amik így Nintendo Switchre meg Switch 2-re érkeznek. Ha jól tudom, akkor most van a Steam Next Fest is, ami tele van nagyon sok új indie fejlesztőnek a demójával, és tök jókat lehetett kipróbálgatni. Úgyhogy alig várom, hogy meglássuk, hogy itt Switchre mi érkezik meg, mert alapvetően szeretek PC-n sok indit kipróbálgatni, megjátszani, de valahogy vannak olyan játékok, amik sokkal kényelmesebb kontrollerrel játszani, vagy sokkal kényelmesebb ágyba fekve játszani, és mint tévén vagy monitoron. Úgyhogy, ja, remélem, hogy kapunk valami jófajta bejelentést. Általában itt szoktam találni olyanokat, amik érdekelnek, meg az a baj, hogy most úgy érzem, nem olyan rég volt indie showcase, szóval nincs nagyon elvárásom, hogy mit szeretnék itt látni, ami indie fejlesztés, és még esetleg nem lett volna bejelentve. De biztos vagyok benne, hogy lesz pár olyan cím, amivel már találkoztam, és örülök neki, hogy kijön egy Switch verzió belőle. Ha kijön egy Switch verzió belőle, inkább úgy mondom, mert ki tudja. No, lássuk. Van hang, remélem. Legutoljára Pokémon prezencet néztünk, szóval remélhetőleg hallható lesz az adás is, meg én is. És természetesen most is igyekszem összeírni a bejelentett játékokat és a megjelenési dátumokat, mert ez általában nagyon hasznos infó szokott lenni, úgy vettem észre. No. Peggy 18. 18-as karikás játék van közte. Ó, ez jó. Ez tetszik, hogy különböző stílusokban mutatják ezt az indie showcase-es kis izét. Light bulbot, vagy hogy mondják ezt? Villanykörtét. Ennek is tetszik a stílusa. Wow! Nem gondoltam volna, hogy real gliding lesz busszal. Jesus. Ez igazából egy Tony Hawk busz szimulátor. Akkor még szörfözni is lehet. Ez ilyen nagyon japánosnak érzem, de lehet, hogy nem japánok a fejlesztők, mert de a zene az jó, az ütős. A Godzilla. De. Demo later today. Hola a tothom, soc en David. I jo l'Àngel. Som d'Undercoders, l'escola independent de Barcelona que hi ha darrere de Dance Attack. Com heu vist, a Dance Attack viatges en un tren acrobàtic a través d'un Japó futurista i colorit, executant trucs amb estil. De nem, tényleg nem japánok csináltak, de nagyon japán feelingje van, és ez szándékos, mert új közeljövőbe játszódó Japánban van ezek szerint. L'energia dels jocs arcade clàssics Úgyhogy per crear igen. un món que es senti expressiu, rebel i molt ràpid.
Avui tenim el plaer d'anunciar un parell de coses molt Egy téren amúgy szeretem, En amikor primer a lloc, fejlesztők que megszólalnak a Bemutató saját sortirà el játékokról, 10 csak de kicsit juny amb una zavarni skin szokott, hogy exclusiva sokan per a Nintendo a Switch. saját nyelvükön beszélnek, és a felirat Avui més van. tard És tindreu disponible a túl la kell Nintendo őket eShop beszélnem, una hogyha demo le akarom gratuïta fordítani, hogy de konkrétan Densha miről para Nintendo beszélnek. Switch 2. We hope you enjoy the rest of the show. Köszi. Köszi. All Reméljük, hogy jó aboard lesz. for the latest indie world. I'm Marissa. And I'm Thomas. We're excited to showcase another packed lineup of new indies headed to Nintendo Switch 2 Azt hiszem and 15 Nintendo percet Switch. mondtak Give hosszúságra. me, but I can't wait to introduce this next game coming to Nintendo Switch. Let's take a look. Na, 안녕하세요. 한국게임개발사 드림모션의 이준영입니다. uff, 안녕하세요. Dreammotion. 아티스트 최은진입니다. 안녕하세요. 프로그래머 류성중입니다. 마이리틀 퍼피는 실제로 제 My 나이에 Little 키웠던 Puppy. 강아지 봄과 함께했던 이야기에 꿈과 소망을 더해 만든 게임입니다. 가장 개인적인 것이 가장 창의적인 이제 것이다 하는 닌텐도 말처럼 시뮬레이터. 마이리틀 퍼피가 만남과 이별 그리고 재회에 관한 우리 모두의 이야기로 여러분들의 마음속에 남게 되면 좋겠습니다. 게임 속 귀여운 강아지들은 팀의 모든 아티스트들이 쏟아부은 Valami sztori 놀라운 alapú 노력의 lesz ezek szerint, 결과물입니다. hogyha arról szól, hogy hogyan fogadta örökbe és hogyan váltak el az útjaik. 마음속에 감동으로 기억되는 작품이 되면 좋겠습니다. Aha. 감사합니다. Gameplay. There's an old saying that when you depart from this world, the dog who went ahead will warmly welcome you. Ó, ezt már egyszer A láttam heartwarming pedig. hope at the core of the wonderfully wholesome My Little Puppy, a new adventure inspired by the director's own Welsh corgi. Play as Bongu, a rescued dog and bestest boy who, after a Bestest simple boy. yet joyful life, crosses the rainbow bridge to doggy Ja. heaven. After what seems like an Elment a eternity, mennyországba. Bongu awakes from a nap to a familiar scent, his daddy. Embark on a journey to meet Bongu's dad, an expedition out of doggy heaven and into the afterlife that may hold unexpected dangers. Ajajajajaj. Just as Bongu's dad once rescued him, it's his turn to return the favor in My Little Puppy, bounding its way onto Nintendo Május Switch May 29th. 29-én Switchre. Next up, let's take a look at some indies headed for Nintendo Switch 2, including some also headed to Nintendo Switch. I'm so excited. Oké, tehát Switch 2-re, de néhány Switchre. Ó, ezt is láttam már. Hív-hó. Oh, 2! Kettes, igen. Introducing the high-flying follow-up to the ultimate friend-flinging party game. Grab hands, arms, or even heads to form chains of up to 4 players. Then Négy grapple and swing to reach játékossal the lehet goal, avoiding lóbálózni lethal most már. hazards and the deadly void below. Each player needs to grab and release at just the right moment to form chains. If anyone loses their grip, Ezek annyira it could send beteg the whole parti group to their játékok. doom. There are 8 themed worlds to explore, thrilling exotic 18 locations like a pálya. medieval land, a space station, and of course, a 18 világ kitchen. In pontosabban. each one, play with brand new mechanics like rocket navigation, coordinated cookery, and plenty of other surprises. Swing into action with local 4-player co-op or online multiplayer. A franchise first. kardokkal Plus, game share Jézusom. is supported, so if one player has the game, they can share it Ó, locally és van or Gameshare, online ez with mindig up to jó 3 hallani, hogy a other Gameshare az players. az a funkció, amikor a Switch Get 2 ready hoztol, to get a és grip meg lehet osztani in további Switch Hee-Ho 2-kről vagy 2, Switch 1-ekre launching on játékokat Nintendo közös Switch 2 and multi-sessionhez. Nintendo Switch Úgyhogy this summer. jó hangzik. At the end of the day, there's nothing like closing up shop, throwing on some comfy clothes, Ö, and Dungeon diving for wondrous relics? ez I was a going to say shop having a szimulátoros, nice a hot cup of Moonlight, cocoa, nem, but that valami works ilyesmi. too. In Moonlighter 2, The Moonlighter, Endless igen. Vault, continue your double life as a Kettő. crafty merchant by day and a Na. fearless adventurer by Örömmel night. láttam, hogy Will is egy-két jó back kis in indie kap business after an folytatást. interdimensional collector seizes control of their beloved village Bár and itt a dungeons. Moonlighter 1-nek Will jobban and the tetszett a other koncepciója, townsfolk mint are maga a forced to find a játék. new home. Kicsit Now, ráuntam. settled in the town of Tresna, it's up to you to set up a new shop and grow it into the thriving heart of the village's prosperity. Dive into vibrant dimensions brimming with shiny loot and pesky enemies. Ugye itt az volt a Then lényeg, hogy vanquish them menni using kell an extensive dungeonökbe combat összeszedni system cuccokat, és utána with a different saját weapon boltodat types üzemelteted, és and flashy eladod a combos. cuccokat, amiket Don't forget your gyűjtesz. trusty backpack. It's your best friend while collecting loot, so make sure to carefully arrange your treasure to maximize your profits. Trust your instincts to plot clever routes through your dungeon runs. The further you delve, the greater the rewards. How far will you dare to go? After each escapade, put your hard-earned treasure on sale. That's where your shop owner charm will shine. Grow and decorate Ja. your shop. Tehát egy Get shop to know your szimulátor customers és egy and set your dungeon prices to crawler. score the perfect deal. Go from castaway to friendly neighbor and find a new home among the stranded. In Moonlighter 2, The Endless Vault. Idén. Opening up shop Oké. on Nintendo Switch 2 Switch this 2. year.
Akkor ezek szerint a Switch 1-en megy. We're the team behind Widow. Voodoo. Do you remember a time when your backyard and neighborhood streets felt like the entire world? Хоть мы выросли в разных местах, нас объединяет одно общее чувство. Это Фокси, сердце нашей истории, и она так-то собрала нас вместе. Denn auch wenn wir erwachsen sind, ist diese Magie aus unserer Kindheit nie verschwunden. So from all of us here, we hope you enjoy the game. Thanks. Wouldn't it be nice just to slow down and get back to when things were simpler? Nagyon szeretem az ilyen miniaturizált fából készült artstylokat. Tök jól néz ki. In this cozy diorama puzzle game, you assemble wooden scenes piece by piece, like a 3D coloring book. As you place objects in their correct spots, each scene slowly fills with color and comes to life, revealing charming animations and delightful surprises. Follow the story of Foxy the Fox and Ben the Frog through a series of interconnected dioramas, each capturing a unique moment from their shared adventure. The game adapts to your pace, while the narrator's voice keeps you company. Plus, plenty of funny characters and silly emotes are sure to put a smile on your face. And mouse controls are also supported on Nintendo Switch 2. Settle into a world that comes together one piece at a time in Widow, slotting onto Nintendo Switch 2 and Nintendo Switch this summer. The Unchosen has returned. Your village has been captured. All your friends and family are trapped in corrupted crystal, and it's all up to you to save them. Shoot! That sounds like an adventure. A mini-shoot adventure. Take control of a swift and responsive spaceship as you blast your way through this modern twin-stick shooting twist on the classic 8-bit adventure mindig van valahogy egy shoot-em up, ami még így felbukkan. Nem bánom, amúgy szeretem a shoot-em upokat. De olyan fura, hogy ez a zsanra, ez még ennyire túlél. The primordial powers will also unlock exploration abilities that open up the map bit by bit, unraveling a beautiful world to discover at your own pace. Explore lush caverns, ancient temples, and sunken cities. Each environment full of its own unique treasures, challenges, and secrets. Take on the Unchosen in mini-shoot adventures, flying onto Nintendo Switch 2 and Nintendo Switch later today. What is the dark? Na, ennek is csak egyedi stílusa van. Is it a place for monstrosities? For fools lost in the woods? A terrible void where all your nightmares come true. Ez gondolom horror lenne. Midnight Walk. Switch 2. Március 26-án. Hi, I'm Bryce. And I'm Jambel. And we're devs on the team making azok Rotwood here at Play Entertainment in Vancouver, Canada. We grew up playing games shoulder to shoulder with friends. Inspired by the moment-to-moment strategy of fighting games and the big bosses of RPGs, Rotwood was developed to recapture the spirit of those good times. Rotwood. We wanted progress to feel like it comes not just from new gear, but from you, the player, actually improving. So that each hunt you learn something new that inspires ideas for your next run. We've poured ourselves into Rotwood, and we hope you enjoy it. Chaos rules! And big old corrupted beasts drool in Rotwood, a brand new side-scrolling brawler from the studio behind the Don't Starve series. Your home's been overrun by some hyped-up hostiles, so it's time to take up arms and dive into the fray. Master a diverse combat system that rewards those who sharpen their skills. Want to get up close and crush some enemies? Pedig reménykedtem, hogy olyan rajstílusra lesz, mint a Don't Starve-nak, annak valamiért annyira jó. Az enemik jobban hasonlítanak rá. De nem néz ki amúgy rosszul ez se. Experiment with gear combos to refine your build. Earn epic loot through victories. Then use it to face ever-increasing challenges. And you'll need all the help you can get. Boss fights are not just a test of strength, but of wits. Study attack patterns carefully to find their weakness, and use well-placed strikes to hit them where it hurts. A little extra muscle always helps too. Grab up to 3 of your friends either locally or online, and face the rocks together. Choose your weapon and get ready to take on the frenzied foes of
Rotwood, hacking and slashing its way onto Nintendo Switch 2 as a console exclusive. Konzol Later today. exkluzív ma a Switch 2-re. Ugye a konzol exkluzív az, hogy a konzolok közül Switch 2-re jelenik meg, de megjelenhet mellette mobilra, meg PC-re is. Annapurna. Ez szerintem tudom melyik. Ez is már kint van talán PC-n. The teenage experience is unobtainable. Szeretem az ilyen sztoris játékokat nagyon. Because you know the perfect song for every moment. What song would be playing Ez amiben now? gördeszkezni kell, meg kazettákat hallgatni. Mixtape, igen. Május 7-én Switch 2-re. It's time to shine the spotlight on this brand new action RPG from the makers of Guacamelee and Nobody Saves the World. In Blighted, the evil Sarsisto has consumed your village and infected the world with a deadly blight. You are the lone survivor of Sarsisto's rampage, fighting to reclaim the memories of your people before you succumb. But that same power can also be turned to your advantage. As you progress through the psychedelic western landscape, you'll accumulate blight by defeating enemies. The higher your blight, the fiercer enemies become, making combat harder, but also more rewarding. Combat is nuanced and deadly for players of any level. Carefully time your attacks to weave through enemies, chain together combos, and perform powerful finishers to defeat punishing bosses. Uncover dark mysteries as you explore this surreal and vibrant world, backed by a haunting original score. Upgrade your hero at checkpoints, or by talking to key characters on your journey. And if you need a helping hand, a friend can drop in via local or online multiplayer for some two-player co-op action. Online vagy lokál multiban. Harness the power of blight and unravel the mysteries of a twisted world in Blighted, creeping its way onto Nintendo Switch 2 this autumn. Switch 2-re. Hi, I'm Justin from Prophecy Games in Atlanta, Georgia. Hi, I'm Jess. And I'm Scott. We love the feeling of progression you get in roguelikes, and we were inspired to create an FPS roguelike in our favorite genre, sci-fi. Sci-fi lets us imagine futures just out of reach, and in Dead Zone Rogue, everyone pulls you deeper into that world, starting when you awaken on a mysterious ship. We've worked hard to craft rich, immersive atmospheres, unique enemies, and snappy gunplay that leaves a lasting impact. We hope you enjoy playing Dead Zone Rogue as much as we do. Sci-fi FPS roguelike játék. A spaceship overrun with biomechanical creatures, an arsenal of modifiable weapons, and a mysterious origin to uncover. That's what awaits in Dead Zone Rogue, a new sci-fi shooter that combines tight, satisfying gunplay with strategic progression. Select missions and squad up with friends, or fight solo through a series of challenging rooms with support for mouse controls using the Joy-Con 2 controllers. Gain perks and permanent upgrades by defeating enemies and bosses in high-intensity loops. With hundreds of builds and a variety of foes, each run feels epic and unique. All of this is backed by a rip-roaring original soundtrack. Tényleg jó a soundtrack. Kicsit ilyen Doom feelingem van tőle. Adapt, repeat in Dead Zone Rogue, emerging from the void on Nintendo Switch 2, March 17th. És Switch 2 ez is. Before we go, let's check out some more exciting indie games heading to Nintendo Switch 2 and Nintendo Switch. Grave Seasons nyáron Switchre. Ez egy farming színnek néz ki. Ami nem farmolásról szól, hanem büntényekről, úgy látom. Unreal 2 Back on Track május. Switch 1, Switch 2. Toám 2, a Toám 1 az jó volt, nyáron jön Switch-re. Én szeretem nagyon a fotózós játékokat is. Toám 1 ez nagyon tetszett. Incompany, ez is rajta van már a Steam-es wishlistben egy jó ideje, most jött ki róla a demo. Egy kisboltot kell üzemeltetni benne. Outbound, ez is egy jó co-opnak ígérkezik, ahol együtt kell gazni és építeni a kis buszunkat. Ratatan. Júli 16 Switch 2. Ritmus játéknak néz ki. Ritmus beat'em up.
That's all for today's... Ennyi? Thomas, are you taking notes? I have to. It might be a clue. A clue for what? The last game. Utolsó játék? Na, egy... One Welcome last to thing. Mount Holly, the mysterious manor with locked doors and 45 shifting rooms. Ez a Blueprints. You embark on a first-person, genre-bending jó, journey király. filled Ezt is with a amúgy unique mix of akartam volna mystery, játszani, mert sok jót strategy, hallottam and róla. puzzles that weave together to create Nem gondoltam, an hogy Switchre is unpredictable ki fog jönni a experience. Switch The 2-re. mansion resets every day, and every doorway becomes a choice. So, manage your resources carefully to further your discoveries and get closer to finding the fabled Room 46. Use mouse controls with the Joy-Con 2 controller to probe and poke at the manor's secrets, unraveling mysteries by discovering letters, Azt hiszem tavaly diaries, az and other revealing materials. legdicsértebb indie Take játék notes and volt. draft your Ugye ez own is nagyon adventure logikai, in és sokat kell Blueprints, strategizálni available on benne. Nintendo Switch Switch 2 2. later today. Ma? Okay. Mennyi Shadow Droppunk volt? Legalább 3. Now that we've solved that mystery, that's really all Meg for egy today's demo. indie world. We hope you enjoyed the games in today's Hát ez showcase. szuper volt. A big thank you as Nem volt always túl to our hosszú, indie viszont az a community and problémám, hogy partners for azért annyira bringing sok their játék craft, nem lett szerintem adventures, and bemutatva, imaginations to bejelentve, players nem on érzem Nintendo úgy, de Switch 2 and Nintendo Switch. köszönjük. Most már jöhet Until next egy time, igazi nagy happy gaming! direct mindenféle Nintendo-s dologgal. Na jó van. Ennyi legyen elég mára. Gombáj!